Elindult a show, jó estét kívánok! Kicsit zavarodás volt most az időátállítás miatt. Ez az időszak mindig ilyen. Ugye az Egyesült Államokban már az elmúlt hétvégén előreállították az órát, nálunk ez pedig majd még csak március 31-én fog megtörténni. Tehát Ron úgy küldte ki a levelét, hogy az ő idejük szerint már az előreállított idővel, tehát az a lényeg, hogy most kezdünk, és magyar idő szerint mindig 8-kor kezdünk. Jövő héten és utána is, aztán meg már a mi időnk is nyári lesz. Hallottok engem, magyarok? Köszönöm. Először kezdjük a nyilatkozatommal. Az információ, amit megosztok veletek, nem ment át az FDA vagy bármilyen más szabályozó szervezet ellenőrzése alatt. Nem szándéka, hogy diagnosztizáljon, kezeljen, gyógyítson, vagy megelőzzön bármilyen betegséget, fertőzést. Fogadjátok úgy ezt az információt, mint vélemény, kommentár, ami a személyes tapasztalataimon alapul, és azon, ahogy én a tudományt látom jelenleg. Kizárólag oktatás és információs célokat szolgál. Nem helyettesíti a professzionális orvosi tanácsot, a diagnózist vagy a kezelést. Semmiképpen ne hagyjátok figyelmen kívül az orvosi tanácsot, vagy ne késlekedjetek a kezelést keresni. Minden erőfeszítést megteszek, hogy pontos információkat adjak nektek, de nem tudok az esetleges hibákért felelősséget vállalni. Rendben. A téma, amiről ma beszélni fogunk, majd ha odáig eljutunk, az az, hogy egy újabb, elképesztő felfedezést tettem. Hogy is találtam rá erre az új információra? Ezt fogom most veletek megosztani. Először is szeretnének elvinni benneteket a hírlevelemhez. A hírlevelemben mindig elhelyezek információkat, amelyek úgy gondolom, hogy segítséget adnak abban, hogy az életminőségetek javuljon. Az egyik dolog, amiről beszélni fogunk, a kvantum technológiával lesz kapcsolatban, amit mindannyian használunk. Szeretném megbeszélni a vége felé, megnézzük, hogyan tudunk problémákat megoldani. Egyik dolog, amiről szintén beszélni fogok ma, ez egy kérés volt egyikőtöktől, hogyan használják a spark-scant, vagyis a hangmintaadást, mikor 50%-ig megyünk le az összetevők sorában, mikor megyünk le 50-ig, 90-ig, 70-ig. Mi a szabály erre, hogy mennyi százalékot állítsunk be? Erről is fogunk beszélni. És fogok még beszélni erről a csodálatos felfedezésről, ami erről a Randall ciklusról fog szólni, és ez a szervezetünknek megvan a sejtszinten az a képessége, hogy ki tudja választani, hogy glukózt, vagyis cukrot, jéget a mitokondriumon van, vagy zsírt. És valójában mind a kettőt tudja, erről is fogunk beszélni. Hogyan lehet ezt megoldani? Hogyan történhet ez? A hírlevelem végén
beillesztettem egy ilyen detox, tehát ilyen méregtelenítő, megújító formulát. Ez arra való, hogy mind azokat a dolgokat, amelyeket összeraktam, felfedeztem, hogy hatékonyak, kutatók, tudósok által bebizonyítva, az oltás hatásai ellen, és magát a vírust illetően is. Szóval összegyűjtöttem ezeket az összetevőket, és amit a kutatók, amiben a kutatók egyetértettek, hogy méregteleníteni kell a szervezetet, és ezzel egy időben tápanyagokkal is kell ellátni. Ezt egy nagyon egyszerű módon meg lehet tenni. Itt hagyom ezt az infobusztot, hogy ti is kipróbálhassátok. Tehát sparse-kent, vagyis hangmintát adunk rá, és milyen százalékig menjünk le. A másik dolog, amire a figyelmet fel szeretném hívni, egy másik link, amit itt hagytam az e-mailben. A legfontosabb videó, amit valaha is láttam, Dr. Ardusztól. Ha tehetitek, nézzétek meg. Ez egy szemfelnyitó videó az egyik legjobb kutatótól, aki megtanulta azokat a fontos dolgokat, amelyek megmenthetik az életünket. Tehát ezekről is fogunk beszélni. Az infoboost, ami rögtön alatta van, úgy neveztem el, hogy a rejtélyes méregtelenítő infoboost. Ez egy kis rövid infoboost, Dr. Ardusz alapján állítottam össze. Mire is fókuszál ez? Azokra a toxikus összetevőkre, amelyek az oltásban benne foglaltatnak. És hogyan lehet sikeresen ezeket kivezetni onnan. Tudományos megközelítésből látjuk ezt, csak egy összetevő van benne, más orvostól, akit szintén nagyon tisztelek, és ő is igyekezett megoldani a problémát, és ez pedig a szódabikarbóna, amit ő javasolt. Ez az infoboost. Szeretném a nikotint is belevenni, de az még nincsen benne a könyvtárunkban. Ez meglehetősen kevés pénzért beszerezhető, fizikai formában, különböző forrásból. A nikotin nem tesz függővé. Van egy harvardi tudomány, 2015 vagy kutatás ezzel kapcsolatban, ami ezt bizonyítja. Tehát ez hazugság, amit mondanak erről. Szóval, tehát ami ott van a hírlevélben, azt kövessétek. És akkor másik információ, amit szintén itt hagytam, egy link a vérrögök besűrűsödése. Úgy gondolom, hogy meglátjátok, hogy mi van az emberek szervezetében, ami korábban soha nem volt ott. Nagyon szemfelnyitó ez az anyag is. Az egyik dolog, amit szeretnék megosztani veletek, az a legutolsó link, amit megosztottam a hírlevelem végén. Az a neve, hogy tehát egy orvostól való szintén, Sherry Tenpenny, doktornő, nagyszerű orvos, tehát orvos-doktor, tisztában van azzal, hogy mi zajlik a világban, nagyon komoly prezentációkat tart, és úgy nevezte, hogy a 20 mechanizmus, a fertőzés 20 mechanizmusa, ami az oltásra jut az emberek szervezetébe. Nagyszerű munkát végzett. A vezető orvosok
közé tartozik. Azok közé, akik tudják, hogy mi zajlik a világban, hogy mit is jelentenek ezek a dolgok. Sok-sok orvossal fogott össze. És tanítja az embereket arra, hogy mi történik a világban, mit tehetnek az emberek. Amikor Tenpenny doktornő munkáját nézem, nem biztos, hogy annyira pozitívnak tűnik. Nem úgy gondolja, hogy a DNS, amikor megváltozik, az megfordítható, visszafordítható. Tehát ebben nem értünk egyet. Új információt kaptam. Az e-mailemre érkezett 15 perccel a kezdés előtt. Még nem volt alkalmam, időm belemerülni ebbe, de nagyon figyelemre méltó e-mail ez is. Csak egy pici részét nézzük meg, hogy el tudom-e olvasni. Az egyik forrásomtól származik. Azt mondja, egy tanulmány az Egyesült Királyságból azt mutatja, hogy ezen az őszön 60%-a azoknak, akik megkaptak 2 vagy több oltást, Jézusom, meg fog halni. A immunrendszere legyengülése miatt. Ezt nem hagyhatjuk, ezt én mondom. Tehát mit is mond dr. Tenpenny? Azt mondja, hogy az 5. az 20-ból 5. Jaj, miért is mondja ezt? Az az információ, amit ő kapott az Egyesült Királyságból, az ő gondolatait támasztja alá. Ez nagyon fontos. Mindenkinek oda kell erre figyelni, és megnézni, hogy mi történik. Én is ezért csinálom ezeket a dolgokat. Én is realizálom, hogy mi történik. Egy másikat is megosztok veletek. Egy pár órával ezelőtt kaptam egy másik e-mailt. Egy kutatótól. Ezt is el kell olvasnom. Úgy hiszem, hogy az történik, bizonyára úgy gondoljátok, hogy konteós vagyok, mert túl sok kutatást követek, azt materializálják. Tehát általában, amit mondanak, egy évvel később válik valósággá. Nagyon benne voltam én ebben a folyamatban. Sok alternatív egészségvédővel, vagy természetgyógyásszal van kapcsolatom, akik megfigyeléseket végeznek, és még hogyha ellenmondásokat is mutatnak, a valóság azt mutatja, hogy egy évvel később ez már valóság lesz. Láttam saját szememmel megtörténni dolgokat. Van egy névtelen szerző is. Nincs más lehetőségünk, mint szembenézünk a valósággal, az igazsággal. Az igazság felszabadít. Erre is gondoljunk. Első számú. A kormányok hazudnak. A kormányok hazudnak. Az oktatás félreinformál. A vírus
Tehát a vírusok, a betegségek kreált dolgok, a gyógyszerek mérgek, a média propaganda. Na, erre jut eszembe. Emlékszem kutatásról, ez egy per volt az egyik legfőbb média ellen. Néhány évvel ezelőtt Georgia államban. Ez a peres ügy a média ellen volt, olyan dokumentumok miatt, amelyek azt mutatták, hogy a kormány, tehát a médiának meg van engedve a kormány által, hogy hazudjon és félrevezesse a népet, az embereket. Az jutott erről eszembe, hogy sok évvel ezelőtt olvastam erről a média propagandáról a választások kapcsán. Tehát amikor azt mondtak, hogy választáson csalás történt, amikor azt mondták, hogy a vízünket mérgezik, és hasonlók. Hogy az országok azok cégek, az, hogy a történelmünket meghamisítják, hogy a gyerekeik áldozatokká válnak. A véleményünk manipulálásra kerül, hogy a rák gyógyítható, az energia ingyenes lehet. Minden a külső világban valójában nem az, ahogy megtanították ezt nekünk. Meg kell találnunk az igazságot. Minden nap kell ezzel foglalkoznunk, és folytassuk ezt tovább. Az igazság szabaddá tesz. Mindezek a dolgok nagyon érdekelnek engem. Ezek az állítások, amelyek igazak ezekben a kategóriákban. Próbálok információt szerezni, amelyek igazak. De ezek a népszerű narratíva ellen vannak sokszor. Úgy gondolom, hogy azok a dolgok, amelyeket mi kapunk, azok hamis információk. Fel kell ébrednünk a valóságra. Minden nap ezt találjuk. Az alternatív egészséget is meg kell találnunk. Ott vannak a megoldások. A standard nyugati orvostudomány nem ad igazi megoldásokat. Akkor kövessük azt, hogy miről is beszélünk. Nem akarok összekavarni dolgokat. Ezt is ma kaptam, egy másik anyag. Megmutatom, hogyan illik ez bele a mai prezentációba. Ezt már régóta tudom, de egyre rosszabbá válik. Többszörös tanulmány van, ami azt mutatja, hogy a tápanyagok hogyan vannak benne az ételeinkben. Valójában a 60-as évektől indították ezt, minden szerves volt, akkor még semmi vegyi rész nem volt az ételekben. A tápanyagokban gazdagok voltak a 60-as években az ételek. A kutatás olyan képet mutat, hogy azonosítja a növényeket, azokat, amelyeket most fogyasztunk. Tehát nézzük meg a répát. Erre nagyon felfigyeltem. A tanulmány szerint a répa, ami
a 1998-ban 100 répát, tehát ma 100 répát kellene megennünk ahhoz, hogy annyi tápanyag tartalomhoz jussunk, mint 1947-ben egy répától. Tehát sok-sok hasonló történetet tudnék még mondani. Tehát hogy is alakult ez ki, ugye megjelentek olyan növények, mint a szója. Nagy része ezeknek a nagy ipari gyártásból származnak. Tehát a kis helyi farmok még lehet, hogy ott még a talaj szerves, de ilyen nagy gazdaságokban már nem. Tehát régen valóban minden szerves volt. Most ez már csak nagyon ritkán található meg, mert ezek a nagyüzemi termelés, ez terjedt el. Tehát ez olcsóbb, de az egészségünkre nézve viszont sokkal rosszabb. Sokszor beszéltem már erről. Mi is történik valójában? Amit tehát amit a földbe belepermeteznek, ez tönkreteszi a mikrobákat, az ásványi anyagokat, a probiotikumokat, amelyekre szüksége lenne a növényeknek, a növények gyökereinek. És akkor, amit mi elfogyasztunk, bejut az emésztőrendszerünkbe. Korábban ezek tele voltak tápanyagokkal, amikor fűvel etetett szarvasmarha húsát esszük, akkor megkapjuk ezt az értékes tápanyagot, de hogyha nagyüzemi gazdaságból származó állatok húsát fogyasztjuk, akkor őket antibiotikumokkal, meg mindenféle olyan dolgokkal etetik, ami nekik se jó, de nekünk se. Tehát ez a nagyüzemi termelésnek a lényege. Mielőtt tovább lépünk, annyi mindent akarok mondani, akkor beszéljünk először arról a kérésről, ami a spark scannel, tehát a hangmintával kapcsolatos. Az volt a kérdés, honnan tudjuk, amikor hangmintát adunk, hogy mennyi százalékig menjünk le. Megosztom veletek, amit én teszek, és azért teszem ezt, mert nincs erre igazából korrekt válasz. Mert az én elgondolásom szerint van egy elképzelés, Dr. Cook megad formulákat, ugye a úgynevezett gyári infobusztokat. Ezek nagy formulák, 40-50 összetevőből állók. Egyszerre 5 infobusztot futtathatunk. Hogyha kiválasztjuk, és hangminta nélkül indítjuk el, akkor ez lehet, hogy túl sok információ. Én úgy gondolom, túl sok. Néhány ember bír ezzel a sok információval, de én úgy gondolom, hogy néha kevesebb az több. Az én megközelítésem sem a következő.
A nagy formulák esetén mit is nevezünk nagy formulának? 50 vagy annál több összetevőből álló. Tehát akkor megcsináljuk a hangmintát, kiválasztjuk. Én 50%-ig megyek le. Ez attól függ, hogy mekkora az adott formula. Mondjuk, hogyha 20-30 összetevőből áll, akkor lemegyek 50%-ig. Hogyha csak 10 összetevős, akkor az egészet használom. Ha 60-70 összetevőből áll, akkor 50-ig megyek le megint. Ha valóban nagy, még nagyobb, 80 összetevő, vagy még több, akkor nem megyek le 50-ig, akkor csak 70-ig. Tapasztalt ki mindegyiket. Tehát mindenki kell, hogy tapasztalja magának. 90-ig is, tehát van, hogy csak 90-ig megyek le. Az egyediben például 90-ig megyek le. Ez ugye az egész könyvtárat pásztázza, kiválasztom a 90% és a fölöttieket. Nekem ez úgy nagyjából 20 összetevő. De lehet, hogy 15, lehet, hogy 25, attól függ, hogy az ősi intelligenciám hogyan segíti azt a problémát. Nem akarok túl sok infobusztot, sok információval futtatni. Próbálom minimalizálni. Szóval megadom a hangmintát a teljes könyvtárra, ahogy teszem ezt, 90%-ig. Az nagyjából 20 összetevő. Néha több. Aztán megnézem a könyvtár, a kategóriákat, és néhány kategóriában szintén, néhány kategóriában lejjebb megyek, mint 90%. 80-ig aminósavak, enzimek, a káros sugárzások, káros gombák, még mindig 80% a vitaminok, ásványanyagok, probiotikumok. És a vegyületeknél is lemegyek. A magyar ezt úgy írja, hogy vegyszerek. A káros sugárzásokat meg úgy írja, hogy hajthatatlanok, kiszámíthatatlanok, megfoghatatlanok. Nekem ez így működik. Egy másik dolog, amit teszek, hogy megnézem ezeket a módokat, indítok infoboostot hetente egyszer, 7 napnál gyakrabban nem. A szervezetünk új információkat kap, tehát az információ 8 naponta képes, tehát a testünk 8 naponta képes megújulni és fogadni az új információkat. Készítek egy képet, hogy mi történik az életemben, a szervezetemben, a testemben, amilyen gyorsan csak tudok. Mert amikor ezt tesszük, ugye hangmintát adunk, egy képet kapunk arról, hogy mi folyik a szervezetünkben aktuálisan. Tehát én nem várom meg a 14 napot, én 7 naponta adok. Lehet, hogy ki vagyunk téve elektromágneses sugárzásoknak. Lehet, hogy egyéb dolgok történnek a környezetünkben, és nem akarok ennek kitéve lenni. Szóval én ezt így csinálom. És 5 infobusztot futtatok egyszerre, annyi jó dolog közül lehet választani a könyvtárból, és nem akarom túl tolni azzal, hogy sok infobusztot 50%-ig futtatok. Nagyokat.
Szóval én is tapasztalatot gyűjtök, kísérletezgetek. Néhányal lemegyek 50-ig, néhányal 80-ig, mással 90-ig csak. Nem akarok túl sokat futtatni. Bármelyik infoboost tipikusan, tehát jó, ha nem tartalmaz többet 20 összetevőnél, esetleg 30-nál. Igazából nincs erre jó vagy rossz válasz. Nem gondolom, hogy hasznos lehet 5 infoboostot 50-80 összetevővel darabonként futtatni. Okay, let me see what else I wanted to talk to you about. Okay. One other thing I'm going to talk to you. Még egy dolog, amiről a múltkor beszéltem. I normally try to go to bed by midnight, okay? Én általában próbálok éjfél előtt lefeküdni, de valamikor 1 óra is elmúlik. Így történt tegnap is, mert nagyon sok érdekes dolog történt. Kísérletezgetek az mesterséges intelligenciával, hogyan működik. Amint említettem, ennek a hónapnak a végén, április első hetében egy új adatbázissal fogok jelentkezni, egy nagyon hatalmassal. Arra fog fókuszálni, hogy az egészség, a tápanyagok, a különböző tanulmányok mindenhonnan a világból, amelyek egyedi tápanyagokat adnak, amelyek a problémákra célzottak. Vitaminok, ásványanyagok és hasonlók. Összehasonlítva a nyugati orvostudománnyal. Tegnap egy mesterséges intelligencia rendszerrel dolgoztam, feltettem egy kérdést, és kaptam egy választ. Vannak dolgok, amelyeket tudok az én köreimből, tudom, hogy mi az igazság, akkor is, hogyha a kormány narratívája teljesen ellentéte ennek. Egyre több és több ember ébred manapság. Mit válaszolta a mesterséges intelligencia? Egy mérnök, aki orvos egy egyetemen, barátom, ő tudja az abszolút igazságot, a kormány hivatalos narratívája szerint a repülőgépek, a ütközések, vagy balesetek tehát ilyen katasztrófákról van most szó. Aha. Igen, tehát a 9-11, amikor az ikertornyok összeomlottak, tehát ez egyszerűen lehetetlenség lett volna. Az, hogy egy repülő ott belecsapódik, és akkor azt ott lebombázzuk, tehát ilyen nem lehet. És hasonló témák. Akartam tesztelni, hogy milyenféle történetekkel jön vissza a standard narratívával kapcsolatban. Még mindig a standard narratíva, amit mi ismerünk, amikor próbáljuk megoldást találni, ami ott van kint a világban, ami tényleg hatással lehet az emberek egészségére. Ezeket a tanulmányokat megtalálva, vagy a nyugati orvostudományra hagyatkozva. Erről fog szólni ez az adatbázis. Nagyon izgatott vagyok emiatt.
mert fogom használni, hogy valódi megoldásokat tudjak adni tudomány és kutatások alapján. Ezeket az összetevőket fogjuk felhasználni, hogy jobb hatást tudjunk elérni, és hogy az életünk minőségét javítani tudjuk. Nagyon izgatott vagyok emiatt. Beszéltem azokkal, akik benne vannak ebben a projektben. Én úgy gondolom, hogy április első hetében fog ez megjelenni. Nézzük, amiről még szeretnék beszélni. Miről is tettem felfedezést a múlt héten. Keresem a referenciákat. A hírlevelemben van egy link, a Randall ciklus megértése. Megnézhetitek, nagy részleteiben mutatja meg ezt az egész dolgot. Néhány nappal később jelent ez meg, ahhoz képest, hogy egy orvossal beszéltem. Múlt héten, mielőtt ezt kiraktam. Miről is van szó? Néhány barátom, egy 20 év felettiek, neuropátiával foglalkozó orvos, kvantumfizikus, tehát azon dolgozunk, hogy megmentsük a világot. Ezt a dokumentumot azért adtam, hogy azt a technológiát, amit dr. Cooktól kaptam néhány évvel ezelőtt, ez a limbikárpnak egy variációja, orvosoknak szánják, nagyon drága. Hogy is használják ezt az orvosok? Az olyan, mint a limbikárk és a szteroidok. Aha, szóval bajba is kerülhetnénk emiatt. Amit én vettem ebből, odaadtam neki, használhatja, mert neki jobb applikációja van a gyakorlatban. Ugyanakkor mindig megnézi azokat a dolgokat, hogy mit is találhatunk, amivel tudjuk segíteni az emberiséget. És jött valamivel, sokat szoktunk beszélgetni. Az utóbbi időben megosztott velem egy technológiát, amivel foglalkozik. Tudtam én erről, én is használtam pár évvel ezelőtt, de magamon nem használtam. Úgy döntött, hogy végigvisz engem ezen, és megengedi, hogy használjam, mert segítettem neki. Nagyon izgalmas megtapasztalás volt. Ugye ez olyan, mint az orvosi variációja a limbikárknak. Nagyon tetszett. Meg lehet venni, de elég drága. És csak egy platformon elérhető. Igazából nem annyira piacképes. Szóval elindította rajtam. Azt mondja, egész jó formában vagy. Jó, minden. Egy területen van, ahol nagyon kibillentél az egyensúlyból. Van egy mód, amivel vissza lehet jutni az egyensúlyba. És egy dolog volt, ami nem volt magas, tehát nem magas volt, hanem extrém magas. És ez problémát jelent. Amikor tudjátok, hogy próbálok minden jót megcsinálni, amiről tudom, hogy jó, mit is találtunk. Ezt a technológiát használva
Mire is jöttünk rá? Ez a Randall ciklus, ami erre vonatkozik. Azt mutatta, hogy magas gyulladás van a szervezetemben. Gondolkoztam, hát ez hogy lehetséges? És amikor végigmentem ezen a kutatáson, ezzel a Randall ciklussal kapcsolatban, hogyha végignézzük, más tanulmány szerint megtaláltam az értéket ebben az időszakos böjtölésben. Ezt itt el lehet menni a csúcsokig, én most már csak akár csak 2 órán át veszek magamhoz táplálékot egy nap folyamán. Akik így csinálják a ketó diétát, tehát ez indítja el ezt a Randall ciklust, hogy most zsírokat, vagy fehérjét, vagy glükózt, vagy szénhidrátot éget el a testünk. Meg kell tanítani a testet, hogy a ketózisba kerüljön, mert ott a zsírégetés történik, nem pedig a glükózégetés. Én ezt csináltam. És ahogy végigmentem ezen a tapasztalaton, úgy tűnt, hogy az én szervezetemnek nem tetszett ez, hogy ő túl sok zsírt égetett ebben a ketogén programban. Szóval abba hagytam, rá kellett, hogy jöjjek, hogy a kutatás szerint az történt, hogy megvan ennek az oka, amikor a szervezeted megtanítod arra, hogy az üzemanyaga a zsír legyen. Tehát a jó üzemanyag a glükóz, vagyis a cukor. Szóval a glükóz adja majdnem 20-szor több energiát értékben, mint a zsír. Én ezt tapasztaltam meg. És aztán itt a rejtély, amit megoldottam. Szóval itt az időszakos böjtölés. Ez hogy lehet, hogy az emberek megváltoznak, mert 95% a nyugati kultúrákban, ugye mi, anyagcsere, tehát nem fittek, nem az anyagcseréjük. Hogyan lehet ezen változtatni? Hogyan alakul ki a zsírmáj, és nem vagyunk egészségesek. Hogyan jöhet ez létre? Ez azt mutatja, hogy a ketogén diéta és az időszakos böjtölés egy rövid időszakig visszahozza az egyensúlyt az anyagcserében, hogy rugalmas legyen ismét. Tehát, hogyha például sportolunk, vagy ezt a diétát folytatjuk, ez nagyon rendben van. De én mit csináltam? Már egy éve, sőt, 1,4 éve csinálom ezt az időszakos böjtölést. Az elején, az első hónapokban nagyon rendben volt minden, de amikor már egy bizonyos időszak után voltam, a szervezet végigment, vagy végigmegy egy folyamaton, hogy a szervezet kirúgja. Tehát van egy olyan mechanizmus, hogy glükózt produkál, glükózt termel. És hogyha nincsen meg a szénhidrát a szervezetemben, hogy a testem ezt meg tudja csinálni, akkor kortizolt kezd el termelni, létrehozni. És a kortizol elmegy a szervezetben, és megváltoztatja az izmokat, és a csontokat, és a szöveteket, és aminósavakat hoz létre, amelyeket elküld a májhoz, és aztán glükózt, azért, hogy glükózt termeljen. Szóval sértettem a testemet,
mert nem volt elég szénhidrát benne, és mi történt? Így jött létre a gyulladás. A hosszú távú időszakos böjtölés úgy tapasztaltam meg, hogy az nem oké. Rövid időszakra, 2 héttől egy pár hónapig, ez valóban segít, hogy ezt az egyensúlyt visszahozza az anyagcserében. És akkor lehet megfelelőképpen étkezni. Szóval, hogy rövidre fogjam, azt javasolják, hogyha ezt az időszakos böjtölést végzi valaki, akkor ez nagyon jó, mert elindul az autofágia. Az autofágiában tehát meg tudunk szabadulni minden olyan káros anyagtól, ami ott van a szervezetünkben, a nehézfémek, mérgek, a sérült sejtek, mindezek. Hát ez egy nagyon jó stratégia. De hogyha túl messzire megyünk ebben, akkor ez a mechanizmus ahhoz vezet, hogy kortizol jön létre, ami gyulladást hoz létre, ami pedig glükózt, vagyis cukrot termel. Szóval mindennek a végére arra jöttem rá, hogy nem kell túl hosszú ideig csinálni ezt az időszakos böjtölést. És az oké, hogyha egy ilyen 8 órás időszakot tudunk tartani, de a 2 óra az már nagyon-nagyon extrém. És akkor sajnos gyulladáshoz tud vezetni. És ezt a technológiát kellett nekem megtapasztalnom, hogy erre rájöjjek. Dr. Cook a zájtóval tudta ezt. Azt is Dr. Cook hozta létre a zájtót. Szóval végigmentem mindenen, és akkor itt volt ez az újság, és az mutatta meg, hogy mi is történik. Van még egy másik dolog, de erre már lehet, hogy a jövő héten kerül sor. Vannak dolgok, amiket szintén minimalizálni kell a gyulladás csökkentése érdekében. Mi történt a szervezetünk az évek során, amiket bevittünk, azok a nem megfelelő olajok, a rossz olajok, mint például repce, kukorica, szójaolaj, napraforgó, gyapott mag, földi mogyoró. Mindezek az olajok nagyon magas koncentrációban tartalmaznak, hát ez az omega-6-ot, és hogyha olyan állathúsát fogyasztjuk, sertés, marha, csirke, ami gabonával volt etetve, akkor az linolénsav, tehát az omega-6 szintén gyulladás keltő a szervezetben. Mit is tehetünk, ami megoldja ezt a problémát? Vitamin, D-vitamin, E-vitamin, tehát E-vitamin. Ami benne van a könyvtárunkban, különböző variáció van a tokoferol, meg a tokotrienol. A tokotrienol az természetes forrásból származik. Van alfa, béta, delta, gamma. Különböző formák vannak. Kellene, hogy legyen tokotrienol, tokoferol is, de amikor a linolénsavat nézzük a szervezetben, hogyha csökkentjük, ha visszatér az anyagcsere egészsége, az étkezés, az étrend miatt, a mozgás miatt,
Amit tehetünk, ugye a ketogén diéta, rövid ideig tartó időszakos böjtölés, néhány hónapig csak, akkor ugye túl sokáig nem szabad azt húzni, ne tegyétek azt, amit én tettem, tehát akkor a linolénsav visszatér a sejtekbe, és zsírt termel, tehát az omega-6 gyulladás keltő. Nagyon lassan kell, hogy odajusson a mitokondriumainkhoz. Hogyha gyorsan alakul ki a gyulladás, akkor ez ilyen öregedést hoz. Hogyan tehetjük ezt hatékonyan? Oxidáció a szervezetben, tehát tokotrienol, ez a szerves E-vitamin, megfelelő formájú. A könyvtárunkban ugye minden szerves, semmi nem szintetikus. Amikor megvesszük a vitamint a boltban, D-alfa tokoferol, vagy D-alfa tokotrienol. Tehát ha valaki fizikai formában akarja, akkor a D-alfa ezt. Aha, de semmi szintetikusat ne vegyünk. Tehát minden, ami szintetikus, az mérgező. A szervezet nem tudja, hogy mit tegyen vele. Ez nem a természetből származik. Tehát ha megnézzük a kutatásokat, hát a Big Pharma is mindig ezt csinálja, akkor azt mondja, hogy ne egyetek vitaminokat. Tehát amikor ők a vitamin fogyasztásra buzdítanak, akkor az a szervetlen, vagyis chemical, tehát ilyen vegyületekből, kémiai anyagokból származik. DL. Tehát a D-alfa az a jó, a DL-alfa az a rossz. Tokotrienol. Évekkel ezelőtt, mikor is volt ez? 15 évvel ezelőtt nagyjából. Egy jó pár hetet tartottam, vagy töltöttem kutatókkal az E-vitamin illetően. Nagyon begyorsultan. Szóval dr. Temmel beszéltem, aki nagyon jelentős szakértő az E-vitamin kutatásában. Megalkotott egy olyan terméket, tokotrienol, azt mondta, hogy ő az a legjobb az E-vitamin források közül. Szóval nekünk a legjobban a könyvtárunkban. Nem tudom, hogy kell-e minden verziója, béta, alfa, mert az egészet lefedi. A tokoferol név. Mind az összes formulában és dokumentumban megosztom veletek, hogy mit ne fogyasszatok, mivel ne éljetek. Mi is az a dozírozás? A szervezetünk tudja, hogyha bekapcsoljuk információs formában, akkor nem kell a dozírozással foglalkozni. A másik nagy előny, ami nálunk van, lehet, hogy erről ma jövő héten beszélek. Itt van. Nem lassultál le, Ron. Ja, bocsi. Van egy téma, amiről beszélni szeretnék.
12 különböző dolog, ami gátolja a szervezetünket abban, hogy a tápanyagokat be tudja építeni, hogy felszívódjanak a tápanyagok a szervezetünkben. Közeljövőben megteszem ezt a prezentációt. Úgy gondolom, van jó pár, több. Úgy gondolom, hogy nem kapjuk meg azokat a tápanyagokat ezekben a modern időkben, amelyekre szükségünk van. Mert ugye szórják ránk a vegyi anyagokat, ez most már bebizonyosodott, hogy blokkolja a tápanyagok felszívódását. És az összes többi különböző dolog, ami meggátolja azt, hogy fel tudja a szervezetünk használni az tápanyagokat. Erre is rájöttem, és ezek azt mutatják, hogy amikor használjuk kvantumtechnológiát, az az információ, mert ugye mindannyian energiák vagyunk, energetikai, információs szinten történik, akkor ez eljut a mezőnkbe, és saját magát tudja kiegyensúlyozni a szervezetünk. A fizikai világban, ha próbáljuk ezt megoldani, az ételek során, vagy az ételekből, valójában azoknak is a fitokémiai anyagai, hogyha végigmennek a szervezetben, sokszor blokkokkal találkoznak, akkor nem kapják az információt meg a sejtjeink, hogyha nem érkezik meg a mitokondriumainkhoz. Nem jut el. Nem ér célba. Ezek azok a dolgok, amelyek fontosak, és hogy az immunrendszerünk jól működj, tehát nem tud jól működni az immunrendszerünk, hogyha a tápanyagokat nem kapjuk meg, nem jut el a szervezetünkben a sejtjeinkhez, a mitokondriumainkhoz. Amikor ezt a megfigyelést tettem, hogy is oldható meg ez a probléma? Tehát, hogyha nem kapja meg az ember a tápanyagokat, akkor megjelenik a betegség. Hogyha az információt kapja meg, akkor meg van oldva a probléma. Ezt nagyon sokszor láttam megvalósulni, ahogy Dr. Cook is. Tűnik lejárt az időnk. Szeretném, ha tudnátok, hogy az oka, hogy miért tartom ezeket a webináriumokat, és miért osztom ezeket meg veletek, hogyha visszamegyek a könyvtáramba, minden héten, amikor kiválasztok egy témát, amiről beszéljek, legalább 10-12 újság, vagy hát ilyen forrást mutatok, ami ezzel kapcsolatos. Szóval végig megyek ezeken, és megnézem, hogy mi van bennük. Amikor a technológia adatbázisa meg fog jelenni egy hónap múlva, vagy kevesebb, remélem, hogy egy nagyszerű eszköz lesz a kezünkben, és különböző dolgokat fogunk tudni megoldani. És megtaláljuk a megoldásokat a világ problémáira, alternatív módszerekkel. Ez számomra nagyon-nagyon izgalmas. És hogyha ezt az információt fogjuk, és tehát fogjuk ezt az információt, és használjuk, egy csomó jó dolog fog történni. Szóval minden esetre visszamegyek a könyvtáramba, rengeteg témáról szeretnék beszélni még, nincs annyi idő, nincs annyi óra a napban. Rengeteg tanulmányt, rengeteg kutatást olvasok, és
Tehát igazából nincsen annyi időm, hogy mindet végigböngészem. Néhányat kiválasztok, és akkor azt mutatom be nektek. Közeljövőben na nézzük, itt van egy probléma. Megnézzük az összes tudományos információt, természetes összetevőt, amit valaha is használtak erre a problémára, betegségre. Tudományosan bizonyítva, megalkotunk egy infoboostot, amiről úgy gondolom, hogy sokkal hatékonyabb megoldást tud adni. Úgy tűnik, lejárt az időnk. Legyen csodás hetetek. Jövő héten találkozunk. Akkor, hogy mindenki tisztán értse, itt Egyesült Államokban, Kanadában már előre állítottuk az óránkat. Igen, mi itt vagyunk, de ott Európában az embereknél még ugyanaz az idő van. Szóval az a lényeg, hogy jövő héten is, a mi magyar időnk szerint 8-kor, meg utána is, tehát nálunk mindig 8 órakor van. Egy kicsit most ez hosszabb időt vett igénybe, de akkor tisztáztuk. Ősszel megismételjük ezt az összezavarodást. Jó, jövő héten találkozunk. Sziasztok! Köszönjük!